Mindennek tisztelt polgármester úr, tisztelt tanár úr, sok szeretettel köszöntök mindenkit a Koronázó Bazilika Baráti Társaság nevében, amelynek egy mai ülése az archeogenetikáról fog szólni. Nagyon köszönöm Török Tibor tanár úrnak, hogy megtisztelt jelenlétével a mai ünnepünket. Kérem, tartsa meg előadását. Köszönöm ezt a bemutatót. Most a mai előadásra, hogy ne legyen olyan unalmas azoknak esetleg, akik már hallgatták korábbi előadásomat, és esetleg még fönn van a YouTube-on, egy újdonsággal rukkoltam elő, mégpedig, ami itt a fejlécen is látható, a honfoglalóknak az eredetét már nem csak az archeogenetikai adatok tükrében tudom bemutatni, hanem a nyelvészeti és a régészeti adatokat megpróbáltam integrálni, összefésülni. Ezt úgy hívják a szakterületen, hogy triangulation, vagy háromszögelés, és egyébként ezzel a módszerrel, pont ezzel a címmel jelent meg tavaly, vagy tavaly előtt év végén egy óriási publikáció, amelyik az altai nyelvcsaládnak az eredetét pont ezzel az tudományközi együttműködéssel tárta föl. Most már nagyon pontosan tudjuk a török nyelvek, az altai, japán, stb. Az eredetét. Ugyanígy az indo-európai nyelvcsaládnak az eredetét is hatalmas együttműködéssel most már egészen pontosan tudjuk. Ami azt jelenti, hogy régészeti kultúrákhoz és korokhoz kötve tudják a kutatók rekonstruálni, hogy hol keletkezett a nyelvcsalád, hol voltak az őshazák, és honnan az egyes alágak mely régészeti kultúrákkal vándoroltak, vagy jutottak el a mai helyükre, a mai beszélt nyelvek helyére. Na most ez a fajta szintézis még az uráli nyelvek történetében nem történt meg. Ma van az első kísérlet, hogy én ezzel próbát teszek, de látni fogjuk, hogy ez azért nem történhetett még meg, mert vannak lukak a tudásunkban, és majd azt is bemutatom, hogy hol vannak apró lukak még. Minden esetre én, mikor az utóbbi időben elég sok időt töltöttem régészeti és nyelvészeti szakirodalom tanulmányozásával, arra jutottam, hogy nagyon jól összefésülhetők ezek az adatok, és ezt fogom most bemutatni, ezt az összefésülést. 3 etapban valójában. Az első etapban muszáj vagyok ismertetni a genetikai eredményeket önmagukban, hiszen nekünk az a szakmánk, és abból tettünk le eredményeket az asztalra, és utána egy második felvonásban teszem hozzá, hogy mit tudunk a régészetről, nyelvészetről. Az érdekes, hogy a nyelvészetről tavaly jelent meg egy hatalmas összefoglaló cikk az uráli nyelvek eredetéről. Nagyon kevesen tudják még, tehát nyelvészek nyilván ismerik, de gyakorlatilag most már nagyon biztos alapokra került az uráli nyelveknek az eredete. És ráadásul nagyon jó összhangban van a genetikai eredményeinkkel. Szóval ez a háromszögelés első szöge a genetikai eredmények, amivel kezdeni fogom, és ez részben át fog fedni azzal, amit már korábban másoknak is elmondtam, megpróbálom picit lerövidíteni, hogy a lényegre törjünk. Tehát tulajdonképpen mindig ezzel szoktam indítani, hogy mi motivált engem az arra, hogy foglalkozzak a ősmagyarok genetikájával. Ez pedig az a fajta ellenmondás volt, ami úszott a levegőbe az akadémiai szakma, szféra, meg tulajdonképpen a kívülállók között. De ez nem csak a kívülállók és az akadémiai szférán belül volt egyfajta ellentmondásszerű állapot, hanem az akadémiai szférán belül is. Ugyanis én csak a tudományos elméletekkel foglalkozom, tehát az amatőr elméleteket azoktól eltekintek. Viszont a 18. század végéig abszolút tudományos elméletnek számított a hun-magyar rokonság. Tehát ez mindenki által elfogadott volt, ugye ezt a krónikáinkban van megfogalmazva, és igazából a nyelvtudomány a 18. század végétől fedezte fel azt, hogy a magyar a finnugor nyelvcsaládba tartozik, és a legközelebbi nyelvrokonaink azok a kantik és a mansik. És gyakorlatilag ez a kétfajta elmélet látszólag ellentmond a mai napon, úgy tudjuk, de valójában nem volt ellentmondásban nagyon sokáig, mert igazából az volt, hogy miért ne lehetnének egyszerre a hunok és rokonaink, meg a magyar nyelv, a finnugor nyelvcsaládba tartozó nyelv. Most tulajdonképpen a fő lépés ott történt, a fő ellentmondás ott történt, tehát a kettő között ellentmondás ott keletkezett, amikor a történészek 19. század végétől elkezdték tanulmányozni a nyugati krónikákat, és azt találták, hogy a magyar krónikákban jelentős átvétel van a nyugati krónikákból, és ezzel egy forráskritikát alkalmaztak arra, hogy mi az, ami átvétel, és mi az, ami saját. És úgy odafutottak ki magát ez az egész
okoskodás, hogy tulajdonképpen azt mondták, hogy a nagy rész átvételt, tehát felejtsük el. Nincs ebben semmi saját. Na most mindig tudni kell, hogy az akadémiai szférában is mindig voltak, akik ezt nem fogadták el teljes mértékben, és igazából nem is ezzel akarok foglalkozni, mert nem vagyok történész. Igazából ekkor vált meghatározva a nyelvi alapon felállított őstörténet, a nyelvészeti alapon felállított őstörténet, ami jól ismert, hiszen az iskolában is tanuljuk, és látni fogjuk, hogy ez egyébként egy nagyszerűen eltalált őstörténet, nagyjából igaz. Ami igazából elgondolkodtató, az az, hogy mennyire leegyszerűsítő ez az elmélet. Tudnélik, az a problémám nekem ezzel az elmélettel, hogy a magyarokat behozza Árpád népével, a magyar nyelvet behozza Árpád népével, és onnastól kezdve mi vagyunk a leszármazottak, tehát a magyar nyelv így került ide, mi az Árpád leszármazottai vagyunk kvázi, ami nagyon leegyszerűsítő, mert egyrészt bekerülhetett ez a nyelv korábbi hullámokkal is, és erről nem szól a fáma. Én ezt is el tudom fogadni egyébként, mert ugye a tudomány próbál mindig a lehető legegyszerűbb modellekbe gondolkodni, és ez egy megfelelő modellnek tűnt. Na nézzük, tehát az archeogenetikai kutatásokban az volt a motivációm, hogy nézzük meg, hogy mi az igazság. És látni fogjuk, hogy ez a kérdője nyugodtan eltüntethető, mert mind a kettő igaz. Nézzük csak a következő ábrán. Ez az ábra csak arra szeretné fölhívni a figyelmet, hogy a Kárpát-medencének a régészeti kultúráit, ha megnézzük, ez a rézkortól kezdi, a vaskorig, és aztán itt az ókornál egy kicsit hosszabban kibontottam. Ugye nagy számú népesség lakta ezt a hazát, tulajdonképpen az őskortól kezdve, és valójában, hogy mi magyarok kikkel azonosíthatjuk magunkat, hát genetikai értelemben mindenképpen az összes valaha ide vetődött népességgel, azoknak a génjei bennünk vannak mind. De ami a legfontosabb az, hogy borzasztó nagyszámú keleti bevándorlás történt ide, amit pirossal jelöltem, tehát már akár a szkítakortól lehetne indítani, de én inkább szeretem a ókortól indítani, ide bejöttek a korai szarmaták, középső szarmaták, késő szarmaták, 400 évig uralták az Alföldet, és aztán utána kisváltatva jöttek a hunok, tulajdonképpen a hunok számolták fel a szarmaták birodalmát, a keleti sztyeppéken is, meg a Kárpát-medencében is integrálták őket, vagy pedig elmenekült egy része előlük. De tudjuk, hogy még mai Anglia területet, Nagy-Britannia területén is letelepedtek a szarmaták. És aztán utána jöttek az avarok, amik teljesen hiányoznak a magyar krónikákból, csak a legutolsó lépcsőt a honfoglaló magyarok. És ráadásul ezek az összes népek keletről jöttek. És igazából ugye ez a hun-avar-magyar folytonosság úgy kínálja magát. Természetesen ez a szaktudományok részéről, tehát úgy értem, hogy régészet, történettudomány elutasításra kerül, mert hiszen nincs is alapjuk, hogy ezt összekössék. Bár lenne, csak inkább a történészekre bízzák a döntést, akik korábban már elvágták a hunoktól a magyarokat. Na jó, szóval ez nekem jó motiváció volt, hogy vágjunk bele ebbe a kutatásba, és tavaly megjelent cikkünkben mi a hunok, Kárpát-medencében feltárt hun-avar és honfoglaló magyar leletsornak is tulajdonképpen a őstörténetét fölvázoltuk, de a mai előadásban szintén magyarokról lesz csak szó, kihagyom a hunokat és a zavarokat jobbára, mert nincs rá idő, de látni fogjuk, hogy érinteni fogja különösen a hun történetet. Az első számú problémánk az volt, hogy kik az első generációs bejövők, mert ugye egy régész föltár egy maradványt, teljesen világosan meg tudják már határozni a lelethorizontokat, és a honfoglaló magyarok lelethorizontja az azonosítva van. A régészek kétfajta temetőt különítenek el a 10-11. században, az elit temetőt, amit ők szállási temetőknek neveznek, amik gazdagabbak, általában lóval temetkeznek, fegyverrel benne, és a falusi temetőket, amik nagyméretű temetők, ez az előbbiek kisméretű temetők, tehát néhány 10 ember van benne eltemetve, vagy még kevesebb. A falusi temetőkben meg több 10 vagy 100-assával vannak eltemetve az emberkék, és egyértelműen ugyanarra korra datálódik. Ezt korábban köznépi temetőknek hívták, ma már inkább falusinak szeretik nevezni a régészek. Mert ők látnak valamiféle átmenetet is, de ez régészeti kategória. Tehát a mi célunk az volt, hogy genetikailag ragadjuk meg az első generációsokat, mert a mindenféle keverett genomok népességgel nehezen tudunk mit kezdeni. Ha van nekem egy olyan emberkém, aki frissen jött be, akkor meg tudom mondani, hogy honnan jött be. Tehát ez volt az elsődleges célunk. A másik, hogyha megtaláltuk őket, akkor derítsük ki, hogy honnan származtak, és egységesek voltak-e.
És hát utolsó kérdés, hogy mi volt volt-e viszonyuk azokhoz a hunokhoz, meg avarokhoz, akik korábban jöttek be ide. Tehát ez volt, amiben belevágtunk. Na most, hogy ezt megtegyük, a régészekre támaszkodtunk, akivel jó kapcsolatot építettünk ki, és itt mutatja ez az ábra, hogy a Kárpát-medencének mely területeiről gyűjtöttünk a mintákat, és ebben benne vannak az avarok is. Igazából a zöldek számítanak meg a pirosak, mert a zöldek azok a honfoglaló elittemetők, maradjunk itt most az elit meg a köznépi meghatározásnál, mert érthető. A zöldek az elittemetők, a pirosak pedig köznépi temetők. Bocsánat, nem a pirosak, hanem a kékek. A pirosak azok hunok, a kékek azok köznépi temetők, és nagyon sok mintának a teljes genomját megszekvenáltuk. Azt nem fogok technikai részletekről sokat beszélni, de a genom nagyon informatív. Tehát egy emberről is nagyon sokat tudok mondani, ha teljes örökítőanyagát látom. A származásáról. 48 minta, az gyakorlatilag hatalmas mennyiség a szakterületünkön, meg a 65 mintát, ha hozzáadjuk, akkor meg még több. No, szóval ezeket mind megszekvenáltuk. A genomjukat, megvan a teljes örökítőanyag készlet, ami 3,2 milliárd bázispárszorozva 2 fejenként, tehát borzasztó kapacitás kell hozzá, ezt csak számítógéppel lehet dolgozni rajta, ezt is csináltuk, számítógépes elemzéssel hasonlítgatunk. Ezt az ábrát azért szoktam bemutatni, hogy mit csinálunk, ha megvannak ezek a szekvenciáink. Összehasonlítjuk meglévő szekvenciákat a mai élő emberekkével, meg elhaltakkal. És a mai élő ember is nagyon jó adatbázisunk van már, köszönhető a nemzetközi szakmának. Tehát az archeogenetika egy olyan szakterület, hogy egymásnak gyártjuk az adatokat, minél több adat van, minél több korszakból, annál több az összehasonlítási alapunk, annál pontosabb eredményeket tudunk mondani. Na most igazából 1400 ma élő egyént használtunk föl, ami az egész Eurázsiában az összes etnikum benne van. És itt most elugrott ez véletlenül, de most visszatekerem. A módszerekről csak annyit, hogy elsősorban van egy olyan genetikai módszerünk, nem is egy, hanem több, amelyikkel meg tudom mondani, hogy kik hasonlítanak egymáshoz, és kik nem hasonlítanak. Anélkül, hogy tudnék róluk bármit, a genom alapján. A másik pedig, hogyha tudom, hogy hasonló genomjaim vannak, akkor valószínűleg egy populációban voltak, tehát egy szaporodási közösség, egy népet alkottak, akkor már a kezemben van egy népesség, egy homogén népesség, genetikailag homogén népeket keresünk, vagy kisebb homogén csoportokat, azokkal már tudunk utána dolgozni, le tudjuk modellezni a származásukat, ki tudjuk keresni köztük a rokonokat, tehát a közvetlen rokonokat, és így tovább. És ezt fogom bemutatni. A genetikai adatföldolgozásnak, amikor azt mondom, hogy keresek egymáshoz hasonló genomokat, mindig az első lépése ez egy genetikai térkép megalkotása. Ezt úgy tessék tekinteni, hogy ez egy genetikai térkép, ami az 1400 ma élő eurázsiai ember van fölvetítve 2 dimenzióban. Ezt úgy lehet legkönnyebben elképzelni, majd mindjárt mutatom. Minden egyes pont egy egyén, egyébként itt 1400 pont van, de a népeknek a nevei a közepére van írva. Tehát minden egyes fölirat, 3 betűs rövidítés, sok-sok mindennek a közös nevezője. Azok egyébként ott szórulnak körülötte, például itt vannak a mansik. Na most, ez a genetikai térkép, tehát úgy csoportosítja a mintákat, akik hasonlítanak, egymás közelébe kerülnek, akik nagyon különböznek, egymástól távol kerülnek, és ennek van egy érdekes földrajzi vetülete is. A lényeg az, hogy itt van az összes európai népesség, itt van az összes ázsiai népesség ezen az oldalon, tehát az ázsiaiakat az európaiaktól nagyon-nagyon jól elválasztja, és vannak ilyen összekötő sávok is, amit hogyha a szakirodalom így ismeri, hogy 3 összekötő zóna köti össze Európát és Ázsiát, és olyan népek vannak, akiknek a genomja részben európai, részben ázsiai keverék. Ezek olyan stabil keverékek, amik a bronzkortól a vaskoron keresztül jöttek már létre, ezek már stabil keverékek. És ennek az az érdekessége, hogy van egy földrajzi vetülete is, amit most nem fogok elmondani, tehát majdnem, hogy a földrajzi térképnek megfelelően helyezkednek el rajta a népcsoportok kis túlzással. Tehát itt mutatom, hogy itt vannak a dél-ázsiaiak, észak-ázsiaiak, észak-európaiak, dél-európaiak, de erről most nem beszélnék többet. Ami számunkra itt nagyon fontos, az erdősztyeppeklány, az azt jelenti, hogy olyan népeket tartalmaz, akik a mai erdősztyeppes zónában laknak, és ezek többnyire baskirok és tatárok, meg az Altáj környéki népességek. Lényeg, hogy van nekünk tehát egy genetikai térképünk, és erre a genetikai térképre vetítettük föl a mi általunk megszekvenált genomokat, hogy hol helyezkednek. És ezek a színes pöttyök, a háttér szürke az ugyanaz, mint az előbb tetszettek látni,
csak most a populációk nevei nincsenek rajta, hogy ne legyen zsúfolt. Ezek a pöttyök, ezek mind a mi általunk szekvenált mintáknak a hasonlóságát mutatja. És az európai térfélen annyira nagy a zsúfoltság, ilyen kis összekötő vonalakkal jelölte a mintaazonosítóját a program, mert itt nem csak azt szeretnék volna látni, hogy hol hogy kijön minden mintákkal egy azonosítója, tehát emiatt egy ilyen sündisznószerű valami lett. Hát az a lényeg, hogy a többség ebben 272 minta van, tehát ebben benne van az avarok, meg a honfoglalók is. Nagy részük európai genommal rendelkezett, de látjuk, hogy jócskán vannak minták, akik kiszóródnak Ázsia irányába, sőt kifejezetten Ázsiában minták. De hogy ez áttekinthető legyen, honfoglalóink az nagy része ebbe a zónába tartozik, amit elneveztünk honfoglaló zónának, vagy angolul Klein-nak nevezik. Tehát itt van a honfoglalóinknak a zöme, plusz az európai térfélen. Itt vannak az avarok, akikről most nem lesz szó, ők azok, akik egész Ázsiáig benyúlnak, itt vannak egyébként az avarvezérek, ami ebből a térképből látszik, hogy az avarok, honfoglalók egész tűrhetően elkülönülnek egymástól, tehát a zömmel nem ugyanaz a két népesség, de vannak átlógások, amiről nem fogok beszélni. Amiről beszélni fogok, az a honfoglalók természetesen, és mit keresünk? A honfoglalókban homogén csoportokat keresünk, és első generációs bevándorlókat keresünk, hogy most lerövidítsem a történetet. Ennek a zónának itt látszik, hogy ezek a minták itt egymás közelében vannak, és pont az legázsiai oldalon vannak. Egyébként pont félúton vannak Ázsia és Európa között. Tehát látszik, hogy az ő genomjuk félig ázsiai, félig európai. Ez a 12 minta, amik ide esnek, ezekről bebizonyítottuk, hogy első generációs bevándorlók, mert nincs bennük friss európai keveredés, csak bronzkori. Tehát a bronzkorban is voltak itt európai genomok, amiről majd később talán lesz szó. Lényeg, hogy megtaláltuk az első generációs bevándorlókat, és a mai előadásunknak a 90%-a róluk fog szólni. Tudniillik, ők a legfontosabbak számunkra, mert tisztán elemezhetők, egy homogén, genetikailag viszonylag homogén csoportról beszélünk. Ez a 12 minta egyébként 9 különböző temetőből származott, tehát ezek nem rokonai egymásnak egyáltalán, és az ország különböző részében voltak kiásolva. Nyilván többen is voltak, csak azok nem kerültek még elő. A többiek pedig, csak elmondom előre, hogy ne izguljanak, hogy ők kicsodák, ők keverékek. Tehát bennük is benne van az ő génkészletük, csak már kevert formában. Ha őket vizsgálnánk, tisztán nagyon nehéz lenne velük boldogulni. Velük viszont nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, mert tiszta összetételűek, homogének, és utána tudunk járni, hogy kik ők. Járjunk utána tehát ennek a 12 mintának először. Először is nézzük meg, hogy kikre hasonlítanak a mai élő emberek közül. Hát az erdősztyeppe zónába esnek, és a baskírokra és a tatárokra hasonlítanak. Tehát a mai baskírokra és mai tatárokra, a mai élő emberek közül. Tehát ismétlen 10. századi honfoglaló bejövő emberkékről beszélünk, és még az is nagyon tetszett nekünk, hogy mindegyik zöld színű, és zölden jelöltük az elittemetőből származókat. Tehát az is nagyon frankon összejött, hogy pont az elittemetőből kaptuk meg az első generációsokat, ez a vártnak megfelelő, tehát ez nagyon jó. Tehát a mai baskírokra és tatárok, ezt korábban is tudtuk, mert korábban is voltak alacsonyabb fölbontású vizsgálataink, apai és anyai vonalakat néztünk, és ugyanerre jutottunk. De most sokkal tovább fogunk jutni. Megnéztük ugyanis, hogy kikhez hasonlítanak még az ősi mintákból. Itt ez azért bukkant föl, ez a fölirat, mert ugye a mai tatárok és baskírok Észak-Kazaksztán Urálvidéken laknak, tehát ez tulajdonképpen egy helyszínre is rámutat. Egyébként a genetikai térkép is pont félúton van Európa és Ázsia között, az Urál is félúton van Európa és Ázsia között. Mondtam, hogy van egy földrajzi vetülete, és a genetikai térképnek minden klappolni látszik. Na most, rávetítettük erre a térképre mind a 2700 ősi mintát, ősi genomot, amit a szakirodalomból töltöttünk le. 2700 fekete pötty van itt, és úgy volt a kérdés, hogy itt vannak a honfoglalóink, kik azok a fekete pöttyek körülöttük. Hát ez az Okonevú kultúra, majd lesz róla szó, ez a tuvai, de itten van is nekem a következő ábrán összefoglalva. Az okunevói kultúra, ez egy korai bronzkori kultúra, a mai Minuszinszki medencében a Tuvai köztársaság területén, tehát az Altájtól egy picit északra, a mai Mongóliától északnyugatra. Aztán szibériai szkíták ugyanonnan, valamint Kazakisztánból. Aztán szakák mai Kazaksztán területéről, tehát szkíták. Paziriki szkíták az Altájból, ők a leghíresebbek a híres paziriki kurgánokkal.
és Mongólia területén is vannak szkíták, úgy hívják őket, hogy szagli, illetve ujuk, és Nyugat-Mongóliában föltárt hunkori minták. Tehát ezek voltak hozzájuk legközelebb, és ez eltolta számunkra azt a földrajzi zónát, amit a mai baskírok és a tatárok kijelölnek, egy picit az Altáj irányába. Látjuk, de nem nagyon messzire vagyunk, tehát az Urál és az Altáj között vagyunk valahol Észak-Kazaksztán területéről, hogy ha azt mondjuk, hogy a genom hasonlóság alapján próbálunk következtetni. Igen ám, csak a genom hasonlóság az nem mond sokat a genom származásáról érdekes módon. Azért, mert hogyha két genom hasonlít egymásra, mindig azt a példát szoktam fölhozni ilyenkor, hogy egy mai európai lány egy mai kínai férfivel házasodik, a gyermekük megszületik, annak megszekveneljük a genomját, fölrakjuk erre a térképre, itt lesz valahol, pont félúton. Már pedig az ő származásának semmi köze ezekhez, akik itt vannak, ez is keverék. Tehát igazából a genomszármazás egy új analízis módszer csoportot igényel, ami egy nagyon fontos módszer volt, a következő lépés. Ezt úgy hívják, hogy Outgroup F3 statisztika. Itt azt kell látni, hogy ez egy filogenetikai, vagyis leszármazási fa. Itt vannak az afrikai genomok. Afrikából jött ki minden ma élő ember. Erről nem akarok ma beszélni. Tehát az Afrikából jöttek ki, és aztán különböző elágazásokon egymástól elváltak a csoportok, és itt vannak a mi honfoglalóink, ez egy elméleti fölállás, és azt a kérdést tesszük, hogy kitől váltak el utoljára, tehát kikkel vannak legközelebbi leszármazási viszonyban. És ez egy matematikai eljárással történik ez a dolog, és ezt végignéztük, tehát ide berakunk több ezer, az összes ma ismert archaikus genomot, mindent berakozgatjuk ide, és megnézzük, hogy kikkel mutat egy olyan értéket, ami legnagyobb. Beraktuk az összes ma élő embert is, meg az összes archaikus mintát is, és kiderül, hogy a mansikkal, a szamoédekkel, a szelkupokkal és az enyecekkel, ketekkel vannak olyan viszonyban mi honfoglalóink, tehát az a 12 ember, akiktől utoljára válhattak el. Tehát ők valaha közeli rokonságban voltak ezekkel a népekkel. Ezt megismételtük úgy is, hogy ha már mansik itt vannak a csúcson, nézzük meg, hogy a mansikkal, ha ugyanezt végrehajtjuk, tehát nem a honfoglalót tesszük ide, hanem a mai mansikat, hogy ők kiktől váltak el utoljára, és az jön ki, hogy ugyanazokat mutatja itt a történet, Ganaszan, Enyesz, Szelkuk, Ket, stb. Majdnem ugyanazok vannak a két táblázatban, csak itt a honfoglalók nincsenek benne a tetőn, hanem a 150-ek egyébként ebben a sorozatban, és ebből az következik, hogy most maradjunk annyiba, hogy csak az következik, hogy mivel ugyanazt mutatja a két táblázat, a mansik és a honfoglalók közös felmenővel rendelkeznek. Egyelőre ennyi látszik belőle, és miután ezt megcsináltuk, és a közleménybe is beadtuk, a reviewer kért tőlünk egyéb bizonyítékokat, úgyhogy ez nagyon alaposan körbe lett járva, és végigjártuk még egyszer más módszerekkel is a történetet, és a mansik, azok egy nagyságrendel közelebb vannak a honfoglalóhoz, mint az összes többi. Tehát valóban tényleg a mansiktól váltak el utoljára. A mi honfoglalóink az a 12 ember, akiket néztünk. Na, szóval innestől kezdve a mansikra odafigyeltünk. A mansikra odafigyeltünk, és az összes elemzést végigcsináltuk velük. Na most ez az elemzés, aminek nyilván a matekját nem mondom el, ez egy másik típusú elemzés, ez már modellezi a genomok származását. És a 12 honfoglaló mintánkat, amit honfoglaló prototípusnak neveztem el, végig azzal a felirattal ment az ábrákon is, annak a származását megnéztük, hogy az összes lehetséges rendelkezésre álló genomból kiből tudja kikeverni. Ez egy fantasztikus szoftver, egyébként nagyon-nagyon sok ideig is fut, tehát évekig játszottunk ezzel, és szinte mindenkit átengedtünk rajta, és még tovább is fejlesztettük a módszertan, de erről se lesz szó. Lényeg az, hogy a honfoglaló prototípust, ha azt kérdeztük, hogy nagyon távoli őseik kik lehetnek, tehát a bronzkori vagy annál idősebb felmenői kik lehetnek, kijött, hogy ez a mezoszkaja kultúra Oroszországból fogunk vele foglalkozni. Nyilván ismeretlen, ez egy régészeti fogalom. Ez a mezoszkaja kultúra népessége 52%-ba adja a honfoglalóknak az ősét. 13%-ban hozzájönnek a mai élő ganaszanok, nyilván azoknak az ősei, és 35%-ban mongóliai bronzkori minták. Ebből a háromból tökéletesen ki lehet rakni
a honfoglalónkat. És ha a mansikat akarjuk ugyanígy kirakni, akkor kijön, hogy 48% mezopszkaja, 44% ganaszan és 8% botai genomból lehet kirakni őket. És ez megerősíti azt az előző ábrát, amikor mondtam, hogy a honfoglalók a mansiktól váltak el utoljára, az előző analízis azt mondta. Ez meg azt mutatja, hogy hasonló őseik voltak a bronzkorban. Tehát volt egyfajta közös metszetük a nagyon régi felmenők között, már mégpedig a mezopszkaja és a ganaszan, a később bronzkori a mezopszkaja. Tehát ebből következtettünk arra, hogy a később bronzkori mezopszkaja kultúra és a ganaszanoknak a bronzkori ősei keveredtek. Nyilván a mansik az ősibbek, tehát ilyenkor most egy picit azt kell átérezni, az előbb mondtam, hogy a mansik lehetnek a honfoglalók ősei, de majd mindjárt meg is erősödik ez. Tehát most a mansikból induljunk, hogy ők képviselik jobban azt az ős populációt, ami még közös volt. Fele-fele arányba keveredtek szinte ez a kétféle népesség, és így ki is adták azt az ős populációt, amiben még a honfoglalók is beletartoztak valamikor, de ők már nem, mire honfoglalók lettek, már egy picit el is mentek onnan, 35% mongóliai anyagot kaptak még, amivel elváltak a mansiktól is. És ez a 35% mongóliai minta, tehát egyrészt a kék mutatja a hasonlóságot a mansikkal, ez pedig mutatja a különbséget a mansiktól. Tehát akkor azt kell megnéznünk, hogy mit kaptak ők még, ami a mansiktól különbözővé tette őket, és egyelőre csak annyit tudunk, hogy Mongólia területéről kaptak valamit a később bronzkorból. Mi megnéztük persze ezeknek a mintáknak a genomját, ezek szkíta típusú genomok, tehát protoszkíta genomok, meg bronzkorban még nem beszélünk szkítákról. Lényeg az, hogy a mansikkal közös ősnépesség, majd kapnak Mongóliából valami szkíta típusú genomot, amit már a mansik nem kapnak meg, és ezzel a különbséget is látjuk. Jó? És akkor a második analízisbe, ez volt ennek örültünk a legjobban, azt mondtuk, hogy most már ne a bronzkori őseket mutasd nekünk, hanem mutasd meg a közvetlen őseit a honfoglalóinknak. És mivel láttuk, hogy ugye a mansiknak nincsen őspopulációja pillanatnyilag régészetileg és genetikailag jellemezve. Ezért a mai mansikkal vagyunk kénytelen dolgozni, de ez szakmailag korrekt, ezt a szakma tudja, hiszen az őspopulációkból ők örökölték, tehát hordozzák azt a génkészletet továbbra is, ami az őspopulációban benne volt, még akkor is, ha ez nem teljesen ugyanaz. Ez csak egy kis kitérő. Tehát a mansikat is beraktuk, hogy potenciálisan játszanak ebbe a meccsbe, mert ez egy mérkőzés volt, hogy a sok-sok mintából kiddob ki ősnek, mégpedig az ókori és vaskori népességnek. Tehát már itt most csak a vaskornál fiatalabbakat dobáltuk be, és kijött, hogy 50% mansi, 35% korai szarmata, és 14-15% vagy 14% vagy hun típusú minta kell ahhoz, hogy kirakjuk a honfoglalóinkat fiatalabb népességekből. Ebből már látszik, hogy egyébként ezek a hunok azok Mongóliából jöttek, tehát megvan a mongóliai történet is. A szarmaták nekünk meglepetés volt kezdetben. Egyébként, mert ez a 35% szarmata azt jelenti, ha időben vagyunk, mi tudtuk, hogy a szarmaták azok fiatalabbak a hunoknál történetileg. Tehát ugye szarmaták azok a Ponticus sztyeppén időszámításunk előtt 600-tól időszámításunk szerint 400-ig uralkodtak, majdnem 1000 évig. A hunok ugye azok meg az ázsiai hunok időszámításunk előtt 350-től, és az európai hunok meg időszámításunk szerint 370-től. Tehát nyilván ők későbbi népesség, tehát először kellett lenne egy szarmata keveredésnek, az ős népesség a szarmatákkal, aztán kellett lenne egy hun keveredésnek a honfoglaló ősök között. Ez ennél bonyolultabb volt, csak most lerövidítem. Lényeg az, hogy a keveredésnek az idejét meg tudjuk határozni genetikai eszközökkel. A szarmatákkal keveredtek időszámításunk előtt 400 és 100 között mondjuk ezt. Ami egyértelműen a korai szarmata időszak, hiszen mondtam, hogy a szarmata korszak a Ponticus sztyeppén, a hunok számolják fel őket egyébként, időszámításunk szerint 400 körül véget ér. Ez kezdődnek időszámításunk egy 600-kor, és 400 és 100 között, tehát mondjuk 300 között, tehát mindenképpen a korai szarmata korszakban, nagyon-nagyon korán, még a szarmaták hajnalán volt ez a keveredés. A hunokkal való keveredés pedig időszámításunk szerint 300 és 400 között. Ez pedig nagyjából megfelel annak, mikor az európai hunok megjelennek a forrásokban, 370-ben jelennek meg a forrásokban. Tehát gyakorlatilag volt egy nagyon korai szarmata keveredés, amiben már a mansik nem vettek részt, és volt egy
hunkeveredés, amiben a mansik szintén nem vettek részt, és ezzel összeállt az ősmagyaroknak a genetikai állománya, amiben már ők ide bejöttek. Ezt a modellt jön ebből, most csak gyorsan összerakom, mert tulajdonképpen a közleményben is ezt a modellt adtuk le, és mindig ezt a modellt szoktam bemutatni, de majd mindjárt bemutatom ennek egy részletesebb változatát, a valós modellt is. Tehát ugye elméletileg a mezoszkaja kultúra, nézzék itt a Urál, a Dél-Urál területén volt a késő bronzkorban. Ez a mezoszkaja kultúrát úgy kell elképzelni, hogy egy zömmel európid népesség alkotta, ezek ilyen félig letelepült népek voltak, lovat tartottak, sztyeppei népek voltak az elődeik is már eleve. Ők pedig ebbe a korszakba, csak úgy mondom, ebbe a korszakba a sztyeppe már éppen regenerálódott, előtte ki volt száradva. Lényeg az, hogy ők itt voltak meg, sokat fogok még róluk mesélni, úgyhogy nem ugrok előre időbe. Szóval ez a késő bronzkori mezoszkaja kultúra, a galaszok itt laknak vajon a Tajmir félsziget környékén ma is, de nem tudjuk korábban hol laktak, bronzkorban hol laktak, tehát valahol ott kavarhatnak valahol Szibériába, hiszen tudjuk, hogy ma itt laknak ezek a genotípusok, amiket ők megfelelnek. Keveredhettek, és a helyszín ki van jelölve az Uráltól nagyjából keletre. Valahol itt lehetett az a történet, ahol az a proto-ugor népesség létrejött, akiket a nyelvészek pont rekonstruáltak. Hiszen a nyelvészek rekonstruáltak egy alapugor vagy proto-ugor nyelvet, amit vagy hisz valaki, vagy nem, de mi most rekonstruáltuk ezt a népességet genetikailag, amelyik a mansik és a honfoglalók közös ősnépe lehetett a késő bronzkorban. Annyi szépségében lenne a dolognak, hogy általában kaptam figyelmeztetést, hogy nem jól szoktam mondani, tehát mindig az van a fejemben, amit általános iskolában tanultunk, hogy az a proto-ugor népesség valóban az erdőből jött le. Hiszen a nyelve egy ősi halászvadász nyelvként van rekonstruálva. De az ősi uráliakra mondják ezt valójában. Az ugorok, és igazok a nyelvészetnek, és korrigálom a korábbi mondásomat, az ugorok azok a sztyeppezóna környékén kellett lakjanak. És már oda tették a nyelvészek is, tehát az erdősztyeppezóna határán voltak ezek, hiszen van egy lótartásra vonatkozó közös szókészlet, ami nem eredeztethető egyik nyelvből se egyébként. Gyakorlatilag a magyaroknak, meg a mansiknak, hantiknak van egy közös lótartásra vonatkozó szókészlete, ami mutatja, hogy sztyeppei népek voltak kezdetben. No, de hát nem csoda, hiszen a mezoszkaja már maga a sztyeppei utódnép. Jó, menjünk tovább. Tehát itt mindig ki szoktam hangsúlyozni, ami sokaknak nem tetszik, hogy igen, a nyelvészeti modellt alátámasztják a genetikai eredmények, és mivel a nyelvészeti modell finnugor nyelvekkel dolgozott, ebből az következik, hogy ezek a honfoglaló protonépek, ezek finnugor nyelven beszélhettek, és az Árpád népének legalábbis az a 12 magnépe, akit most vizsgálunk, az valószínűleg finnugor nyelven, valami ugor nyelven beszélt. Ősmagyarul egyébként. Jó? És ebből az is következik, hiszen a többieket is le lehet belőlük vezetni, mint keveréket, hogy az bejövő Árpád népe is nagy részt valószínűleg magyarul beszél. Nem biztos, hogy nem az összes. Jó? És azt is jegyezzük meg, hogy ez a sztyeppezónában volt ez a történet, és pont a szkíta kor előtt vagyunk, és a szkíták pont itt laknak. Tehát az ázsiai szkítáknak, majd mutatom minden a térképen részletesen az elterjedési területe, pont itt van, egybevág időbe is, meg genomösszetételbe is, ezért ez a proto-ugor nép, ez egy ős szkíta nép kellett legyen. Azt valahol a szkíták között kéne keresni a helyüket, ebbe a vaskorban, majd a szkíták vaskori népesség. Jó? A következő történet az kellett, hogy legyen, a vaskorba átugrunk, ez az előző a bronzkorban voltunk, hogy a mancsik valamilyen módon leváltak erről a közös ősnépről, hiszen ők már nem kapták meg a szarmata keveredést. A szarmata is haza is itt van a Urál-déli vidékén, csak hogy mit a Isten mindenki az Urál-vidékről származik. Korai szarmaták is innen származnak, és találtunk egy ilyen majdnem 50%-os keveredést a szarmatákkal, ez 60-40, tehát 60 ide, 40 ide, ami szinte csodával határos, hogy akkor a magyar nyelv megmaradhatott. Hiszen a szarmata nyelvet iráni nyelvűnek mondják. Majd látni fogjuk, hogy itt vannak a szkíta szakák itt tőlük délre, tőlük is kaptak itt áramlást, tehát szinte csoda, hogy megmaradt a nyelv így elsőre ilyen keveredés mellett. És később a szarmaták birodalmat alkottak itt egészen bejönnek a Kárpát-medencébe is, tehát az egész Sztyeppét uralják. Jó?
Lényeg az, hogy a mansik elvonultak az erdőzónába, és ennek köszönhetően egyébként megőrizték azt a bronzkori genomiukat, nem nagyon keveredtek, viszont az erdőzónában jobban el van szigetelve az ember. A honfoglalók viszont muszáj volt, hogy keveredjenek, mert itt aztán átjártak a népek jobbra-balra. Jó? És akkor utána ugrunk most az ókorba egy nagyot, a honfoglalók továbbra is itt vannak, azt mondják, a zóna határán, a mansik ott lak, most már ott landolnak örökké, ahol ott maradtak, és gyakorlatilag van itt nekünk egy ázsiai hunbirodalmunk, amelyik időszámításunk szerint 48-ban elkezd fölbomlani, akkor már 300 éves az a birodalom, és az úgynevezett északi hunok azok kivonulnak, és ők lesznek az elődei a Attila-féle hunoknak. Tehát az ázsiai hunok és az európai hunok, ez most már mi bizonyítottuk genetikailag, tehát ebben a cikkben be is bizonyítottuk genetikailag összeköthetők, kulturálisan már korábban is összekötötték őket, és történetileg is összekötötték őket, csak nagy volt a vita a történész szakmában, de mi ezt genetikailag most már egy picit helyre tettük. Én úgy gondolom, hogy ez elfogadott lesz, hogy az ázsiai hunoktól származtak az európai hunok, legalábbis a magnépessége természetesen nem voltak velük azonosak. Mert ha innen kivonulnak, akkor népeket fognak maguk alá gyűrni, és azokkal keveredni fognak, és mire ide elérnek, addigra nem ugyanazok lesznek, mint akik elindultak, ugye? De lényeg az, hogy kikbe fognak ütközni, hát a magyarokban biztos bele fognak ütközni. A szarmaták ekkor már egy birodalmat alkotnak, már bemondtak a Kárpát-medencébe is. Úgy mondom. És a hunok, mint láttuk, elérik a magyarokat, időszámításunk szerint olyan 200-300 között elérik a magyarokat. Nem tudtam itt hova tenni a magyarokat, de most már tudom, hogy hol voltak ekkor a magyarok. Be fogom mindjárt mutatni. És ilyenkor szoktam nyomatékosítani, ez pedig az akadémiai szférának szól ez a nyomatékosítás, hogy könyörgöm, biztosan keveredtek a hunokkal a magyarok. Ez ma már nem lehet kérdés. És aztán most visszaugrunk, ugye itt vannak a hunok, elindulnak, és egy európai hunbirodalom alakul. A magyarokat érinti, a magyarok nem tudom ekkor hol vannak. Őszintén megmondom, jöhettek a hunokkal, lehettek máshol is, egyelőre itt hagytam őket, mert úgy tudjuk, hogy innen jöttek be. Viszont a hunbirodalom romjain megalakul egy ázsiai avar birodalom, amit Zsuan kaganátusnak is neveznek, és utána az is kijön, és azok voltak a mi avarjaink. Na most a hunokról meg azt kell tudni, hogy a hunokat vizsgáltuk, ilyenkor mindig el szoktam mondani, hogy nem beszélek ma a hunokról. A hunoknál azt találtuk, a Kárpát-medencébe föltárt hunokról, hogy egy részük ázsiai hunokra vezethető vissza, más részük a szarmatákra vezethető vissza, a harmadik részük pedig germánokra vezethető vissza. És ez volt a hunoknak az összetétele, nem? Hát gepidák volt, a germánok voltak a hunbirodalomban, szarmaták ott voltak benne, és az ázsiai hun magnépesség is meg volt bennük. No most a Zsuan Kagarátus, amikor kijött, mindenki fog jönni, nagyon gyorsan elfoglalja itt a hunbirodalomnak a romjait. Ekkor már a hunbirodalomról nem beszélhetünk, Attila birodalma akkor a Kárpát-medencéből visszavonult, itt van ezen a területen, csak most ugrok nagyokat. Tehát az avar birodalom, mikor megalakult, rövid ideig volt ekkora, a hunbirodalomat, a korábbi hunbirodalmat reinkarnálta itt is, aztán itt is. És még az az érdekesség benne, hogy azok az avar vezérek, akik jöttek, természetesen ők is ázsiai hun utódnép voltak. Tehát gyakorlatilag egy második hun kivándorlás történt az avarokkal. Persze természetesen ők már etnikailag különállónak tartották magukat, és alávetették az itt lakó népeket, tudjuk, Bizánccal szövetségbe, és gyakorlatilag lecserélték a vezető rétegét az itt lévő európai hun maradványoknak, avar vezérek lettek belőlük. Jó, ezről volt szó, és aztán az avar birodalom nagyon gyorsan beszűkül a Kárpát-medencére, és aztán a középkorban, a 10. században bejönnek Árpádék, akik természetesen átmentek rajtuk a hunok, az avarok, és egy csomó mindenről még nem volt szó, mert ez sok-sok nép. A középkorban nagyon sok népet ismerünk történeti forrásokból, de az biztos, hogy ők további népeket is magukba olvasztottak, hiszen sokáig itt voltak a bejövetel előtt, plusz amikor bejöttek ide, az összes akiket itt találtak, mind magukba olvasztották, és ezt találtuk valójában. No, ez volt röviden a genetikai modell. És akkor most bemutatom azt, hogy ezt hogy lehet összehangolni a régészet és a nyelvészeti adatokkal. És megpróbálom nagyon egyszerűen, bár az ábrák zsúfoltak, meg bonyolultak, de majd segítek, hogy csak arra a részekre tudjunk koncentrálni, ami fontos.
Tudnék, azt csináltam az elmúlt hónapban, hogy az összes régészeti szakirodalmat összesítettem, és egész Eurázsiába berajzoltam az összes régészeti kultúrának a helyszínét, lépésről lépésre különböző korszakokba, és amit lehetett róluk tudni archeogenetikailag, nyelvészetileg, stb. Azt mind szintetizáltam, és most annak egy részét fogom bemutatni. A korai bronzkortól fogunk indulni, tehát Eurázsia talán föl lehet ismerni, Fekete-tenger, Kaszpi-tenger és így tovább. Itt az Urálvidék, és a pirossal jelölt kultúrák itt, úgy hívják őket, hogy Potakovka, Szintasta, meg Petrovka kultúrák. Ezek európai származású, indo-európai nyelvű kultúrák, mégpedig ők az első indo-iráni nyelvű kultúrák. Amit most itt bemutatok, az nem is a saját szüleményem, a háttér régészeti ábrákat azok régészektől származnak, de ezek a színesek, ezek egy 2012-es nyelvészeti cikkből származnak, akik bemutatták, hogy az uráli nyelveknek mi a valós származása. Az összes nyelvészeti adatot összeszintetizálták, a régészeti adatokkal, a klimatikus adatokkal, minden, amit lehetett, minden figyelembe vettek, és így vadi új, nem vadi új, de több kompetáló hipotézis közül egyértelműen letették a voksukat egy új hipotézisre, ami a következő. Most tessék figyelni. Ezek az ilyen satírzott kis foltok, ezek nem mások, mint az úgynevezett Sejma Turbino nevezetű kultúrának a lelőhelyei. Ez a Sejma Turbino kultúra, korabronzkori kultúra volt, 2300-tól 1700-ra datálják, tehát ismétlem, itt vannak végig a lelőhelyei ebben a sávban. A legmagasabb minőségű bronzot öntötte a korabronzkorba. Mégpedig azért volt ez a bronz olyan magas minőségű, mert az Altájból származott hozzá az ón. A korábbi bronzokat arzénnal ötvözték, a leggyakrabban. De az ónnal ötvözött bronz a legjobb minőségű. És mindez a legcsúcsminőségű bronztermékeket találtak itt végig a lelőhelyeken, és ebben a korai bronzkorban volt egy érdekes klimatikus jelenség is, mégpedig az, hogy a sztyeppe kiszáradt. Tehát a korábban itt lévő nomád kultúrák fölhúzottak az erdőzóna határára, és egy picit megváltozott az életformájuk. Elkezdtek fémművességgel foglalkozni, kicsit növénytermesztéssel foglalkozni ott, viszont az Altájvidékről származó bronzot a finnugor népek szállították. És a nyelvészeti modell szerint innen a Tuvai medence területéről, tehát Minuszinszki medence területéről, ahol ekkor éppen az Okunemu kultúrát találjuk, láttuk, hogy nagyon közel volt az honfoglalkozó, indult el ez a modell szerint ez a finnugor nyelvet beszélő társaság, és ez alatt a néhány száz év alatt eljutott egészen a mai Finnország területéig, majdnem a Kárpátokban is hasonló minőségű bronzokat lehet találni. Na most az történt, hogy ők együtt működtek ezzel a nomád társasággal, és ők lettek a bányászok. Ők lettek a beszállítók, a bányászok, meg utána átvették a kereskedelmet minden területen, és a folyóvölgyek mentén megtelepedtek. Csak úgy mondom, hogy ez egyébként mellesleg a Selyemútnak a legészakkibb ága is, amit folyamatosan az évszázadok során később is használtak népek. A hunok is itt vonultak, csak úgy mondom. Na most tehát, itt vannak, és kékkel jelölik azokat a helyeket, ahol a folyók felső szakaszain megtelepedtek az első finnugor csoportok. Itt vannak a szamoyédek, kantik, mansik, magyarok, tehát a hungarian, permik, marik, mordvinok, finnek, számik. Első megtelepedési helyeket jelölte. Ez a cikkből van kivéve, ez nem az én. Tehát egy az egybe átvettem az ő cikkükből. És azt lehet észrevenni, ha megnézzük a mai finnugor nyelvhatárt, az sokkal följebb van. Tehát a finnugor nyelvhatár lent volt valamikor az Erdős-cseppének a déli határán. És ezek a népek itt megtelepedtek, úgy, hogy együttműködtek, tehát nekik szállították a fémet, ők lettek a kohászok is, egyébként utána, beszállítók, és nagyon jól megtalálták ott magukat, és telepeket hoztak létre, stabil telepeket, szimbiózisban értek az összes környező népekkel, mint kereskedők, meg fémművesek, és onnastól kezdve, az jön egy érdekes dolog a középső bronzkorban, visszanedvesedik a sztyeppe, és a nomádok levonulnak. Ezek itt onnastól kezdve asszimilálják még a maradványaikat és az indoeurópai nyelvűeknek. Gyakorlatilag az újkorig
nem tudták kimozdítani a finnugor nyelveket ebből a zónából. Itt az Urál vidékén vannak a legtöbben, azért is uráli nyelvcsalád. Csak korábban innen eredeztették. Bebizonyították, hogy nem jó, az eredeztetés innen jön. No tehát, ennyit erről a történetről. Muszáj volt kicsit hosszan, mert ennek az a következménye, hogy a korai bronzkortól ebbe a sávba megjelenő régészeti kultúrák feltételezik, hogy uráli nyelvűek voltak. És most jönnek, lépünk egyet időbe, korai bronzkor, középső bronzkor. Középső bronzkor, ezek az iráni nyelvek pirossal vagy barnással vannak mindig jelölve, Szrubnaja, Andronovó, ilyeneket találunk, ezek is kultúrák, ez egy nagy karriert befutott nomád kultúra. Ugye itt baktriai, iráni archeológiai komplexig eljutott, tehát itt fantasztikusan elterjesztette a fényeket is egyébként, a nomád életmódot és stb. De így kékkel jelölöm innestől kezdve végig a finnugor nyelvű kultúrákat. Ez a Cserkaszkó nevezetű az első, és csak azokat hangsúlyozom, ami ránk vonatkozik, mert úgy nagyon hosszú lenne és részletes. Cserkaszkul, Andronovó Laik és Cserkaszkul. Tehát itt ez a sáv ugor nyelvű. A Cserkaszkul kultúra később mezoszkai kultúrának az előde, ez végig ugor nyelvű, ezt ők mondják. Illetve itt ezen a végén valószínűleg proto-szamoéd nyelvű. Nyilván proto-ugorról beszélnek, meg proto-szamoédről, ezek itt pedig proto-finn, proto-számi, a finna-számitól vált el utoljára, és így tovább. Ez számunkra most az érdekes. És akkor most megyünk tovább, középső bronzkorban voltunk, most megyünk a késő bronzkorba. Késő bronzkorban a kultúráknak a neve megváltozik, a régészek a különböző rétegeknek új neveket adnak. Ez egy picit fárasztóvá teszi a követését az eseményeknek. De azt kell látni, hogy itt jelenik meg a mezoszkai kultúra, amiről korábban is beszéltünk. Mellette ilyenek vannak, hogy Szuzgun, Irmen, meg Karasuk. Ezek nagyon-nagyon fontosak, ezekre koncentráljunk most. Alattuk pedig természetesen indo-iráni nyelvű nomádok laknak. Végig. Hát nyilván ezek a protopermiek, protofinnek, stb. Nem foglalkozok velük. Mit mondanak az orosz régészek? És itt most az orosz régészeti szakirodalom számunkra abszolút kruciális. Azt mondja, a nyelvész azt mondja, hogy a mezoszkaja ugor nyelvű volt. Ezt a nyelvész mondja. Az orosz régész pedig azt mondja, hogy a mezoszkaja kultúrára északról erdőn lakó halászvadászok telepettek rá. Ez a Lozva Atlumnak nevezett, így hívják őket. És akkor emlékeznek, hogy mit találtunk genetikailag? Tehát ez gyakorlatilag teljesen térben és időben megfelel a genetikailag kimutatott mezoszkaja protonagraszan keveredésnek. Egy baja van, szépséghibája van, belőlük úgy dénes. De belőlük van. Tehát szerintem elég jól áll a dolog. Annyit jegyezzünk meg még itt, hogy Irmen meg Karasuk, jó? Mert most fogunk ugrani megint a késő bronzkorról, fogunk ugrani a koravaskorra. Hopp! Ezt a sávot tekintjük megint, mert az a legfontosabb számunkra. A vaskornál mi a fontos? Megjelennek a szkíták. Ez végig mind szkíták itt. Ez a sáv. Tehát mutatom, európai szkíták, szarmaták, központi szkíták vagy szakák, pazirikiak, ezek a mongol szkíták. Itt van végig az a sáv. A vaskor a klasszikus szkítakor. De mi van a mi területünkön? A mezoszkaja átmegy egy másik kultúrába, ami Itkó. Részletileg is az örökösének tekintik, genetikailag is az örökösének tekintjük. Ezt mutatom majd mindjárt be. Ez volt a tegnapi, ez volt a pénteki felismerésem. És itt van ez az Irmen és a Tagar. A Karasuk átment Tagarba. A Tagar egy klasszikus ázsiai szkíta kultúra. Milyen nyelvűnek mondják? A nyelvészek innestől proto-szamoédnek. Az Itkul ezeket milyen nyelvűnek mondják? Proto-ugornak. Most az a gond, hogy a korai vaskorban ugye ezek a betelepülőket a régészek azonosítják, el is tudják őket különíteni. Ezzel volt baj, mert az Itkullal ebből nem volt genetikai anyag. Azt hittek. A Isten nem az volt a neve, hogy Itku, hanem az, hogy Isten szkítén szallanurál. Tehát a dél-urában föltárt kereti szkíta. Ez volt a régészeti neve is a fickónak, és nekünk ez nagyon jó ismerős volt, mert a korai modelljeinkben a honfoglalóknak a legjobb forrása volt. Most visszakerestük a korai elemzéseinket, és kiderül, és most ezt be is mutatom, megyünk, genetikai adatok szerint az Itkul tökéletesen megfelel a honfoglalók őseinek. Nem csoda, hiszen a mezoszkaja megfelelt, a mezoszkaja leszármazott még jobban megfelel.
rendben vagyunk idáig. Most jön egy újabb csavar a történetbe. Időszámításunk előtt 8. század korai vaskor, ez az itkul kultúra befolyást nyer a déli sztyeppéről, ugyanis ők még mindig bronzművesek. Tehát emlékezzünk, hogy a finnugorok mind bronzművesek terjedtek el, ez az itkul még mindig olyan híres bronzművesek, mint a fene. Ezért a nomádok állandóan látogatják őket, mert még bronzot használnak a vaskorba is. Az itkul akkor szűnik meg, mikor a bronz felhasználás tényleg eliminálódik. De ezek még profi bronzművesek, és a szomszédos korai szarmaták, amit úgy hívják a régészek, hogy Prokhorovka kultúra, maradjunk annál, hogy korai szarmaták egyszerűen jegyezni, illetve ez a Tasmola kultúra pedig a centrálszakáknak a régészeti kultúra neve. Ezek egyszerűen rendszeresen, ugye ők a téli-nyári szállásaikat változtatva föl-le mozognak itt, és gyakorlatilag rendszeresen találkoznak az itkul kultúra tagjaival, csereberélnek, olyannyira, hogy rájuk is telepszenek, kvázi nem tudjuk, hogy ez mennyire békés, mennyire nem békés, de valószínűleg inkább békés folyamatban, egyszerűen asszimilálták őket. Tehát kvázi nomádokká lettek az itkulok. De nem csak ők, hanem ez az egész sáv. Ez párhuzamosan lejátszódott, ez a, emlékezzünk már korábban is, Andronovó lájknak mondta a régész már a korabronzkorban is, tehát akkor is már nomádszerű volt. De gyakorlatilag a vaskornak a végére, és itt ugrottunk a vaskor végére, ez a sáv teljesen nomáddá vált. Szkíta, un jellegű leletanyaggal, és kialakul itt a szargat nevű kultúra, ez borzasztó fontos. Ezt tanulták a magyarok őseinek, a régészek, nyelvészek, történészek korában. Ez a szargat kultúra, itt alakul ki az írmennek a utód kultúrája, és az itkul utód kultúrájában pedig ez a Gorokovónak nevezett valami. Pont itt ugyanezen a helyen van ez az itkulnak a leszármazottja, de ez már teljesen nomád, tehát teljesen integrálódott a szarmatákba. Ez pedig a szakákba integrálódott. Az az érdekes, hogy itt vannak egymás tőszomszédságákban a szkíták meg a szarmaták, tehát ez a centrálszakák meg a szarmaták, de genetikailag elkülöníthetők. Tehát volt közöttük átjárás, kulturálisan egy az egyben ugyanúgy néznek ki, de a szarmatákban több az európai elem, bennük több az ázsiai elem. Lényeg a lényeg, a Gorokovót úgy tűnik a szarmaták integrálták, a korai szarmaták integrálták magukba, és nem volt azonos a szargattal. Na most itt egy kicsit meg kell álljak, vissza kell menjek genetikára. Ugyanis, talán feliratoztam is, a szargatból ugyanis vannak genomadatok. És azt nagyon kíváncsian vártuk, hogy a szargat jó forrása lesz a honfoglalóknak, hiszen mindenki magyaroknak tartja őket. És kiderült, hogy a szargat sehogy nem illik bele a modellekbe. Kicsit utána mentünk, és kiderült, hogy a szargatban van egy nagyon vékony eszkimó réteg. És a honfoglalóinkból az hiányzik. Ezért nem volt jó forrás. Egyébként nagyon hasonlítanak. Mármint a genetikailag is. Tehát ezek két testvér népesség lehetett, egyébként ugor nyelvű, mind a kettő egymás mellett lakott, tehát nyilvánvaló, hogy ők egymással békében voltak, vagy többé-kevésbé. Hasonló kultúraiak voltak, ezek már mind nomádokká váltak. Olyannyira, hogy a szargatból iszonyú gazdag leletanyag van az Ermitásban. Ha jól tudom, az Ermitásban vannak ezek a leletek. Tehát un típusú leletanyagok voltak, és most kell itt kiegészítenem még egy aprósággal. Ugyanis itt fut az észak-kiselyemút továbbra is. És úgy tűnik, a szargat leletanyagból a régészek azt mondták, hogy ők ellenőrizték az észak-kiselyemútat, ugyanis hun típusú leletek vannak köztük, tehát ekkor időszámításunk szerint, vagy előtt 300-ban már a hunok itt elfoglalják ezt az ázsiai hunok ezt a területet. Hun típusú leleteik vannak, kínai típusú leletek vannak, valamint Szogdia, Bakciána, Korez, ez egy gazdag államok voltak mindig is, innen származó leletanyagból van tele a szargat. És valójában, mint egy honfoglaló, gazdag leletű harcos, pusztai harcos, nomád harcos kell elképzelni őket. Kurgánokba temetkeztek. De a lényeg, hogy hiába hasonlítottak a mi honfoglalóinkra, nem voltak velük azonosak. Viszont itt van ez a Gorokovó, és tudjuk, hogy előtte az itkul, amelyik közvetlen előtte, az viszont nagyon jó forrás volt a honfoglalóknak. Egy baj van, a Gorokovóból nincsen genetikai anyag még.
ha ezeket befoltozzuk, ezeket a hiányokat, akkor le van zárva a magyar őstörténetnek legalábbis a legkorábbi szakasza. Na most, mit kell még megemlíteni itt? Nagyon fontos dolog még. Tehát ezek itt gazdag nomádok, a hunok óriási hatással vannak a kultúrájukra, tehát a hunokkal intenzíven kereskednek. A fegyvereik, itt jelennek meg a legelső hun-típusú fegyverek az Ázsiától nyugatra. Jó? És akkor kicsit ugrunk a késő vaskorra, a vaskornak a legvégére. Ez a térkép sajnos nem tudom olyan fölbontásban, mert sokkal finomabb időbe kellene fölbontani, de sok térkép lenne, még több idő, nem akartam. Lényeg az, hogy a szargat terjeszkedik, és ez már egy későbbi állapotát mutatja a történetnek, a szargat terjeszkedik a Gorokobó irányába, és ezeket a területeket is magába foglalja. A szargat erősebb lehetett. A Gorokobóval hiába voltak rokon népesség, nem tudjuk milyen hatása, de a Gorokobó időszámításunk előtt 300-ban átköltözik ide, itt rosszul van rajzolva, ekkor még itt a szarmaták itt vannak, beköltözik a szarmaták közé. Korábban is a szarmatákkal voltak összebútorozva, de most teljesen beköltöznek a szarmaták közé, a Gorokobó. Hova is? Hát pont oda, ahol a Magna Hungária területet később tudjuk. De aztán lehet, hogy itt aztán időhézag van, mert azért a honfoglalásig egy hatalmas hiátus van, amit egyelőre nincs bepótolva, aznak kell lenni a következő lépcsőnek. Lényeg, hogy a hunok terjeszkedése ekkor történik, a szarmatákat ekkor szorítják, ugye ekkor jelennek meg itt az alánok, időszámításunk szerint 50-ben, azelőtt itt szarmaták voltak, a szarmaták nyugatabbra kerülnek, ekkor jelennek meg a gótok itt a Fekete-tenger északi végén, szóval nagyon-nagyon fontos átalakulások mennek a történetbe, és az ázsiai hunoknak az a véleményem, hogy a legfontosabb vonulási útvonal Európa fele pont ez az északi selyemútág volt, lehetett, és szerintem itt szerveződtek ezen a területen európai útnál, ha úgy tetszik. És 370-ben megjelennek a források. Hiszen a szargat már sokkal hamarabb mutatja a hun jellegeket. Most abban a legfurcsább az egészben, hogy a Gorokobóba, ami átköltözik ide, ugye, a hunok később kell, hogy megjelenjenek, mert kvázi majdnem, hogy vagy átmenekültek, vagy békésen átköltöztek, nem tudjuk, de a hunok később kell, hogy elérkezzenek ide. És pont ezt találjuk, hogy a magyarokkal a hunok majdnem azelőtt keverednek, hogy megjelennek a forrásokban. Tehát teljesen stimmelt. Azt nem értettük kezdetben, hogy miért nem jó a szargat nekünk, valami pedig majdnem jó. És arra gondoltunk, kell legyen egy kultúra, aki a szargattól balra lakott, tehát Európa irányába lakott, de nem volt teljesen azonos vele, és íme megtaláltuk, a Gorokobó megvan. És a magyaroknak az átköltözését se tudtuk hova tenni, hogy mikor mehettek át az Urál túloldalra, most már megvan, a Gorokobó időszámításunk egy 300-ba költözött át oda. És gyakorlatilag ez a 60-40%-ú magyar szarmata keveredés magyarázatot nyer. Egyből. Minden tekintetben. Ugye? És hát szinte kész vagyunk az egész történettel, hogyha a Gorokobót meg tudnánk vizsgálni, és azon vagyok, hogy ezt meg fogjuk vizsgálni. És akkor a hun integráció is teljesen a helyére került, hiszen ők már akkor itt voltak az Urán túloldalán, mire a hunok ténylegesen már katonailag is, tehát a szargattal először csak kereskedelem útján érintkeztek, aztán fokozatosan integrálták őket, és aztán utána a hunok elindulnak. És ekkor, mikor átlépnek az Uránon a hunok, nyilván akkor a magyarok belebottanak, nyilván a magyaroknak már régen kellett, hogy legyen a kapcsolat a hunokkal, kereskedelmi kapcsolatuk, de ekkor katonai és államszervezés és stb. Módon is beintegrálódnak a hunok közé, és innestől kezdve szünet van a tudásunkban, mert én azt gondolom, hogy ha beintegrálódtak a hunok közé, akkor mehettek velük egy része. De az is lehet, hogy ott maradtak. Erről nem tudok biztosan mondani, mert egyelőre nincs tovább. Ez volt az a 12 ember, akivel most már el tudtunk számolni nyelvészetileg, régészetileg, genetikailag. És hogy kik a többiek, ugye a 12 emberről beszéltünk idáig, hogy kik a többiek, az meg nagyon egyszerű lesz. Ők meg a Kárpát-medence helybeliek keverékei lesznek, tehát nem első generációs bejövők, hanem második, harmadik generációs, de a régész nem tudja megmondani, hogy hanyadik generációs, mert neki 50 év ide vagy oda, hogy nem látja. Még a C14 sem látja. Jó? Tehát igazából ez az európai térfél nagyon nagy része ide térképeződött a mintáknak, és az az érdekes, hogy elit temetőből származó minták is vannak tiszta európai genommal. Ez számomra azt mondja,
hogy nagyon hamar beintegrálták az elitbe a helybeli népességet is, és lehet, hogy ezek már második, harmadik generációsként a ott talált elitből emeltek be maguk közé, és már mint honfoglaló volt eltemetve. Ez egy, nyilván bizonyítani nem tudom, ez csak egy nagyon erős hipotézis. Viszont a helybeli, tehát a a falusi temetők, tehát ahol a helyi népességet lejtjük, többsége ide esett, ami pont a várakozásnak megfelel. És itt ebben az átmeneti zónában pedig nagyon sok elitet találunk, amit a piros nyíl mutat, de vannak köznépiek is, ami pirossal vannak jelölve. Lényeg az, hogy ők már a keverékei a tiszta első generációsoknak, meg a helybelieknek. Ennek a keveredésnek egy része már végbe mehetett a Kárpát-medencén kívül is, hiszen ilyen európai genomot már az ukrán sztyeppén is lehetett találni abban az időben. Egyelőre ezt nem tudjuk megválaszolni, majd talán, hogyha még nagyobb fölbontású vizsgálatok lesznek, akkor majd ezt meg tudjuk válaszolni. Lényeg a lényeg, hogy ők nagyon jól levezethetők abból a genomból, amiről eddig beszéltünk, a helybeli európai genomjából. Viszont, és most egy nagyon fontos kitétel, és szinte az utolsó kitétel, honfoglaló elitnek a piros nyíllal jelzett példányait nem tudtuk elszámolni sehova. Tehát ők nem voltak proto-ugor származásúak. Semmi közük nem volt a proto-ugorokhoz, és azt mutatja ez az ábra, hogyha megnézzük, majdnem leesnek ide az avarsávba. Mondom, hogy itt vannak a hunok is. És aztán persze őket elkezdtük modellezni, hogyha belőlük nem lehetett, akkor minden másból. És kiből lehetett őket modellezni? Hunokból, meg avarokból lehetett őket modellezni. Tehát gyakorlatilag ők nem kevés, mi is majdnem 12. Hát a bejövő első generációs honfoglalóknak az a 12 belőle az a tiszta, fajta tiszta, ha úgy mondhatjuk pejoratíven finugor honfoglaló, másik 12 viszont hunkeverék, hunavar keverék. Ez nagyon-nagyon valószínű, hogy még a sztyeppén integrálták magukba. Én úgy gondolom, ezek lehettek a török nyelvű, vagy akár a kazár rétege, nem tudom, csak találgatni lehet. Van egy nagyon érdekes ez a minta itt. Ez egy az egybe egy hun genomnak, meg egy honfoglaló finugor genomnak az első generációs utódja. Tehát úgy is tudtuk, hát itt az apukája konkrétan. Ha megkeresem, talán itt van az apukája. Meg az apa fia, de az anyukája már odavalós a finugorok. Tehát teljesen világos, hogy ezek a hun típusúak, a finugor típusúakkal egy az egybe házasodtak is. És ez az oszlopdiagram az arányokat mutatja, a származás szerint annak a 150 mintának, ami a 10-11. századból vizsgáltuk. És a zöld oszlopok azok a köznépi temetőkből, tehát a szegényesebb temetőkből származóknak a genom összetételét mutatja, a sárga oszlopok, arány pedig a bejövők, tehát az elit temetőkből származóknak. Nem biztos, hogy mind bejövő volt, már volt bennük második, harmadik generációs is. Lényeg az, hogy ez a 12 minta az a echte finnugor származású 12 minta, akiről eddig beszéltünk. Ez a másik durván majdnem 12 minta az a hunavar származású bejövő. Ugye a helybeli is egy picit kevesebb, de elég jelentősen volt köztük, ez pedig a kettő keveréke. Tehát gyakorlatilag majdnem egy-negyed arányban volt az elit temetőkbe hun bejövő, finnugor bejövő, helybeli, meg a keveréke. A szegényes temetőkbe a várakozásnak megfelelően a legtöbb a helybeli volt, és ennek örültünk is. Aztán volt benne keverék elég szép számmal, és szinte alig volt bennük olyan, aki megfelelt az elit genom összetételének, de ez sem meglepetés, hiszen az köznépi temetőbe is beletemethettek elitet. És ez azt is mutatja egyébként, hogy nagyon-nagyon gyorsan összeházasodtak a helybeliekkel is. Tehát ezek a népek, ezek olyan integratívak voltak, tudjuk a vérszerződés, hogy miről szól, hogy azokat a népeket, akikkel együtt éltek és összejöttek, azokkal mondom vérszerződés útján össze is házasodtak. Tehát a keveredés iszonyú gyors volt. A Kárpát-medencébe is a helybeliekkel iszonyú gyorsan összekeveredtek. Összefoglalás. A honfoglaló magyaroknak ez a magnépessége, tehát finnugor származású volt, nagyon fontos, és valószínűleg a gorokogó kultúra leszármazottja volt, akiket még nem vizsgáltunk, de szeretnénk és fogunk remélhetőleg.
viszont kaptak egy nagyon meghatározó szarmata hatást. Na most a szarmata hatásról csak annyit, hogy a szarmaták iráni nyelvűek. Az iráni nyelvű jövevényszavak a magyar nyelvben rengeteg van. Az iráni kulturális hatás a honfoglalóknál rengeteg van, tehát ez helyre tesz minden. Gyakorlatilag ők már mint iráni nép éltek a Pontikus sztyeppén, onnastól kezdve, hogy a szarmatákkal összeköltöztek, és nem tudjuk, hogy hol töltötték azt az időszakot, időszámításunkat 300-tól a bejövetelig, a honfoglalásig, valahol az európai sztyeppén. Én azt gondolom, hogy körülbelül ekkor vehették magukra az összes azonosságtudatot ebből az időszakból. Tehát a származásmondáktól kezdve minden, ezeknek a párhuzamai iráni párhuzamokat mutatnak. Másik pedig ne felejtsük el a hun hatást. Azt gondolom, hogy a hunoknak a jelentős része bolgár-török nyelven beszélhetett. Biztos, hogy akik ezt megnézik, vagy meghallgatják, nagyon sokan nem tetszik. Az biztos, hogy a hunok török nyelvű volt nagy része, mert most már tudjuk az altái nyelveknek az eredetét, a háromszögelés módszerrel le lett közölve. Tehát pont az a fő összetevőjük, ami majd mindjárt mutatom, Slapgrave kultúrára megy vissza, a legnagyobb része az török nyelvű kellett legyen. És én azt gondolom, hogy abban a bolgár-török meg a másik török, a köztörök közötti időbeli különbség van elsősorban. Tehát feltételezem, hogy a bolgár-török nyelvi hatások legelső rétegét a hunoktól kapták, a magyar nyelv a hunoktól kaphatta. Jó? És ne felejtsük el, hogy nem voltak egységesek a bejövők, rengeteg hun leszármazottat integráltak magukba, és ugye nem hangsúlyoztam, de nagyon fontos hangsúlyozni, az összes bevándorlási hullám mindig kisebbségben volt, ahhoz képest, mint akik itt laktak. Soha nem volt többségben. És ebből következik az, amit nagyon nem szeret a hazafias alternatív társaság, nem szeret, nagyon nagy része nem szereti ezt a megállapítást, de ezután még jobban ragaszkodok hozzá, hogy a magyar nyelv keleti eredetű. De hát most már láttuk, hogy integráltam a nyelvészeti, régészeti és genetikai adatokat, a magyar nyelv, keleti eredetű. Nem is akarnék erről most hosszabban értekezni ennél. És természetesen az összes itt lakó, korábban itt lakó, meg bevándorló az ősünknek tekinthető genetikai értelemben. Itt én tulajdonképpen eddig készítettem el ezt az előadást, de miután kaptam a kedves telefont, hogy nem baj, ha egy picit tovább tart, gondoltam, hogy néhány érdekes kitekintést még ide csapok a végére. Mert azt gondolom, hogy fontos, pont a továbbiak szempontjából. Ahol most lezártuk a történetet, ne felejtsük el, időszámításunk előtt 300. Addig vagyok alánylag biztos a történések. A honfoglalás még időszámításunk szerint 9. század vége. Tehát mi történt addig? Óriási a történeti forrás a hézagok ellenére is, már ebből az időszakból, nem tudjuk, hogy mi történt. Én most inkább azt a kérdést tenném föl most, hogy számolhatunk-e a sztyeppén Árpád népén kívül egyéb ugornyelvű népcsoportokkal a népvándorlást során, illetve a középkor során, középkor történt, amelyik szerepet játszhattak a Kárpát-medencében. Magyarán ez a nyelv bejöhetett ide másokkal is, Árpádékon kívül vagy nem. Természetesen erre a leegyszerűsítő akadémiai válasz az, hogy minek erőlködünk ezen, sose tudjuk bebizonyítani, ezt ismerem. Én csak azt mondom, hogy ennek a lehetőségét nem lehet kizárni, és most ezt mondom bemutatni. Egyrészt, a szarmaták tudjuk, hogy bejöttek a Kárpát-medencébe, tehát időszámításunk előtt 300 ott volt a Gorokovó szarmaták között. A szarmaták időszámításunk szerint 400-ig a sztyeppén uralkodtak, és bejöttek időszámításunk szerint 50-be a Kárpát-medencébe. Most már időszámításunk előtt 300-ba keveredtek a magyarok ilyen komoly mértékben, még a korai szarmatákkal, akkor vajon azok a szarmaták hozhattak ebben magyarul beszélő hullámokat, népcsoportokat magukkal, még akkor is, hogyha ők zömmel iráni nyelvűek voltak. A válasz erre az, hogy természetesen, aki azt mondja, hogy nem, az nem tudományosan gondolkodik. A másik, a hunokkal ugyanez a helyzet. A hunok sodorhattak el magukkal magyarul beszélőeket. Ne felejtsük el, itt én csak arra hívnám fel a figyelmet. Még nem is a Gorokovó, hanem a szargat. Szargat is ugornyelvű volt. És a hun etnogenezisben borzasztó fontos szerepet játszott a szargat. Az ugornyelvű szargat kultúra, ez az egyik. Tehát biztos vagyok benne, hogy a hunok ugornyelvű népréteg, azaz közel, a magyarhoz közel nyelvet beszélő néprétegeket igenis hozhattak magukkal.
Ezek indirekt következtetések. Na de ezen kívül lehetett-e más? Ezt mutatom most be. Most arra fogok rámutatni, hogy maga az ázsiai hunok között is, már ott eredeti hazájukban, ott Mongólia területén és a környékén lehetett uráli nyelvű csoport. Habár továbbra is még egyszer hangsúlyozom, hogy az ázsiai hunok nagy részét török nyelvűnek tartom. Ugyanis most jön egy nagyon fontos kultúra itt most elő nekünk, a karasuk. Mindjárt mutatom, hogy hol van, mert nyilván senki nem tudja ennyi nevet megjegyezni, de mindjárt mutatom. De ezt érdemes megjegyezni, hogy a karasuk kultúra egy bronzkori kultúra, amelyik ott van a Minuszinszki medencében, ahonnan elindult az egész finn-ugor történet. És ők gyártják az első olyan díszítéseket, amit preszkita stílusnak neveznek a régészek. Azokat az állatdíszítéseket, ez egy kecske, tudom én, ez is egy kecske. Ez már az utódtagarból jön, ők már szkíták voltak, ez már egy vastárgy, de a karasuk utódja tagar. Ez pedig a tőlük délre, Mongólia területén föltárt, újjuk Gyirszton Kirisbúr komplexnek nevezik a régészek, Kiriksúr, mindig összekeverem a kiejtését, Kiriksúr, tehát Kereksúr. Ezeket a sírköveket, nézzék meg a szarvasos díszítését, ez is preszkita állatstílus egy az egyben. Na most ők meg a karasuk tőszomszédságában vannak. Mutatom, hogy akkor lássuk, hogy hol vagyunk. Itt a karasuk. Karasuk egy az egyben, pont akkor, mikor a mezopszkajáról beszéltünk itt elég hosszan. Azt kell tudni, hogy a karasuk meg a mezopszkaja genetikailag jellemzett, egymástól alig megkülönböztethetők. Kettő kulturálisan is nagyon közel állnak egymáshoz. Három, a karasuk borzasztó domináns kulturális hatást gyakorolt az Altáj vidékéig, sőt egészen belső Mongóliáig kimutatható a kulturális hatása. És itt van alatt ez a Gyirszton Kiriksúr komplex, amelyik szintén még bronzkorban vagyunk, tehát itt vannak a preszkíta ábrázolások első bronzkori megjelenése. Ugye a szkíták vaskoriak. Itt fognak kialakulni az ázsiai szkíták. Na most, hogyha ők szamoédek, vagy még nem is szamoédek, hanem valami uráli nyelv, proto-uráli nyelvűek, bármi, akkor kérdezem én, hogy ha a kulturális hatásuk Kínáig elment, és egy az egybe a Kiriksúr komplexre is ráterjedt, akkor itt lehettek-e uráli nyelvű népek, akikből aztán kialakult az újuk, majd aztán később az ázsiai hun birodalom itt bekebelezte. Nem tudom, látható-e, hogy hol vagyunk, ugyanott vagyunk végig. Abszolút reális föltételezni azt, hogy a szkíta lesz, tehát az ázsiai hun birodalom látjuk, hogy egyébként szkítákban meg ebből a szlebrévből jött létre. Ez a szlebrévet tartom én török nyelvűnek. Ez szinte biztos, hogy az volt. Itt van a török nyelveknek az őshazája valahol. És gyakorlatilag a hun birodalom a szkíták és ennek a kettőnek a békés, vagy kevésbé békés keveredéséből jött létre. De már ők is ugyanazt a nomád életformát folytatták, csak ezek egy az egyben mongolidok, ők pedig majdnem tiszta európidok voltak. Nem teljesen, de 70-80%-ban európai génkészletet hordoztak, ezek meg 0%-ban hordoztak európai génkészletet. Na most, amikor kijönnek innen bocsánat, visszamegyek vissza, jaj, gyorsan vissza. Kijönnek innen a hunok, és rájönnek a szargatra, amelyik szintén velük egy embertani típus, ugyanaz a kulturális típus, akkor kérdezem én, hogy az a hun mire eljut idáig tartalmazhatott uráli nyelv. Én azt gondolom, hogy többféle uráli nyelvi csoport is tartalmazhatott akár. Ez az egyik mondás. Most jön egy további történet, hiszen a középkori sztyeppén megjelentek olyan csoportok is, és ez most csak egy beleugrás a kellős közepébe, középkori népvándorlások idejébe. Egy pillanat fölvétel, egy térkép. Itt vannak a putriguruk, a megvert hunok maradványai, Attila hunjának a maradványai Irnik vezetésével. Itt laknak. Tőszomszédságba kerülnek az onogurok, akik időszámításunk szerint 463-ban jelennek meg a forrásokban. És az onogurok származásáról annyit tudunk, ezek történeti forrásokból vannak, hogy a Tingling nevezetű népeknek a leszármazottjai lehetnek, onnan származtatják őket, akik valahonnan ugyaninnen jöttek valahol be. Ugye az ázsiai hun birodalom létrejötte során óriási volt a népek mozgása a birodalmon belül.
És az onogurok végső soron ugyanonnan származnak, ahol uráli nyelveket föltételezünk. Másik kérdés, amit egyesek fölvetnek, hogy nem lehet, hogy ők azonosak azokkal a magyarokkal mellesleg, akik már innen jöttek. Tehát igazából nem tudjuk, de potenciálisan az onogurok is uráli nyelvűek lehettek, csak úgy mondom. Aki ezt száfolni tudja, akkor az írjon nekem egy levelet, és megfontolom az érveit. A másik, ami még kevésbé érthető, vagy még kevésbé, vagy csak támadható, az a szabírok. Ugye tudjuk, hogy a magyarokat a szabírokkal összekötik a bizánci források. Csak úgy mondom, hogy a szabírok, most egy picit visszaugrok az előző térképre, nézzétek csak. Itt voltak utrigorok, onogurok. A szabírok rátelepülnek az onogurokra, rányomják őket az utrigorokra, innestől onogurú algárnyal alakul a forrásokba. Ekkor a szabírok nagyjából itt elfogják a korábbi onogurokeket, nevüket állítanak Szibériának, akár vagy Szibériának, de hogy innen jöttek ki az ugor területekről, az biztos. Szinte bizonyos, nem találtam olyan forrást, ami nem onnan hozzák ki őket. Másik kérdés, hogy a szabírok esetleg szintén azonosak voltak azokkal a magyarokkal, akikről korábban beszéltünk, az Árpád népének az elődjével, akik időszakosok került 300-ba. Mert ugye olyat is olvastam, hogy a szabírokat pont ahol a kultúrkörből hozzák ki, ahol a gorogóból volt. De pont azért, mert történeti források miatt. Tehát onnan kellett jöjjenek valahol a magyaroknak, ahol ők a magyarok ősök. Tehát nem tudom érthető, hogy itt vannak a szabírok, itt vannak az onogurok, mindegyik magyar tanús. Mindegyik ugorgyanús, legalább a nyelvét tekintve. Hogy most innen vagy innen, nem tudjuk. De akár lehettek függetlenül élő ugorcsoportok is. Hiszen itt, mikor megszűnt ez a korábbi társaság, ez a gorokodó szar társaság, mert a Dunak átmentek rajta, az emberek nem haltak meg. Ott maradtak, csak ők már más kultúrára éltek, és ugyanúgy gondolnak, hogy még meg nem haltak, tehát itt még laktak népek, akik utána simán kivezettek, és onnan népek voltak. És nagyjából ennyi a történet, amit be akartam mutatni, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet.